Patai Marika vagyok, feleség, édesanyja és énekesnő. Mindent megcsináltam, ez az egy lett volna a feladatod, és nem sikerült. Nagyon kemény és határozott nőnek tartom magam. Hagyjál már békén! Hülye vagy, ha most már idáig eljöttem, itt fogok visszafordulni? Ritkán szoktam sírni. Én vegetáriánus leszek. Csorba Attila, Gino vagyok, énekes, dalszerző, producer. Megkérdezzük, hogy mi a kedvenc, és megpróbáljuk eljátszani. Jó, és ebben mond valami olyasmit, amit nem tudok. Feleségemmel, Marikával már több közös dalt és videóklipet készítettünk. Ginoval 12 éve vagyunk együtt. De tényleg most ne hozd már rám a stresszt ezzel. De rajtam van a stressz. Mostanában nagyon sokat gondolkozok azon, hogy jó lenne, hogyha elköltöznénk egy kicsit messzebb a várostól. Borzasztóan büdös. Büdös? Hát tolszak. De amikor eszed, akkor nem büdös. Én nem eszem. Én azt hiszem, hogy ott is megállnám a helyem, mert engem kemény fából faragtak. Alapjában véve egy nagyon kiegyensúlyozott és nyugodt ember vagyok. Szerintem Marikának ezt tetszik bennem a legjobban. Gondolkozzunk el ezen, hogy mit adjunk a gyereknek. Fejezd már be! Ennyit tudok mondani. Normális vagy? Jó, édesem. Tudod, ez jár neked.